Na szóval sziasztok, üdvözlök mindenkit egy újabb videóban. Nos, CC Creations, akinek, hogyha még nem láttátok a csatornáját, akkor mindenféleképpen menjetek és toljatok rá egy feliratkozást, mert minden egyes spoileres dologról tőle értesülünk legkorábban. Szóval CC Creations ismételten kirakott nem egy, hanem kettő spoileres videót, amire még nem reagáltam, úgyhogy ezt a mai nap mindenféleképpen megejtjük. A mai nap egyébként fogunk foglalkozni egy kicsit a Western Event-tel, hiszen érkezik vissza ez a nyári Westernes lovastábor Jorvikra, amit én nagyon-nagyon várok, tavaly is nagyon szuper volt, szerintem idén is nagyon jól el leszünk vele. Illetve még érkezik be majd hozzánk három új lószín, és ezt az egészet meg fogjuk nézni a mai videóban. Ugyan már egy párszor elmondtam a videóban, az indexképen is kint van, illetve a címben is, de azért még egyszer elmondom, ez a videó spoileres, tehát hogyha nem szeretnéd látni azt, hogy mi fog bekerülni a játékba, akkor ez a videó nem neked való. Most viszont ugorjunk is bele. Nem szabad elfelejteni, hogy egyébként ez még nincsen véglegesen bent a játékban, tehát ez bármikor változhat, valami kikerülhet, valami hozzákerülhet, úgyhogy érdemes ilyenkor nem nagyon ráizgulni valamire, vagy nagyon csalódottnak lenni. A videóban látni fogunk egyelőre új outfiteket, tehát új felszereléseket, illetve állatokat, valamint új versenyeket, úgyhogy kíváncsian várom. Óha-hóha, az ott egy fekete maszk! Csak mondom, az ott egy fekete... Láttátok a fekete? Na, lehet, hogy el kell búcsúzni idén a maszkomtól. Van itt egy Betsy set, amit tokenekből fogunk tudni megvásárolni. Ugye ilyenkor is kapni szoktunk ilyen summer tokens, vagy hát nyári tokeneket. Csodálatosan szép rózsaszín. Nem fogom sokat használni, de azért köszönjük szépen. Egyébként ismételten azt kell elmondanom, hogy gyönyörű szépen ki van dolgozva a felszerelés, tehát például ott a nyeregtáskán is ott van egy ilyen kis rózsa, kis virágminták, és ugye ez az egész szetten keresztül végén megy, hiszen a kantáron is volt nagyon szép minta, illetve látom az invédő csatjain is vannak kis rózsák, úgyhogy egyébként ezért egy nagyon nagy buksisim az SSO-nak, mert amúgy mostanában nagyon szépen ki vannak dolgozva a felszerelések, és nagyon szép kis részletek vannak. Itt láthatjuk a karakternek. Egyébként nagyon tetszik, hogy kapunk újra csepszes nadrágokat. Nem tudom, valamiért engem annyira zavart, hogy ebben a játékban nem igazán voltak mostanában olyan westernes felszerelések új grafikával, amin van csepsz. Pedig azért beszkólovasoknak eléggé sokszor előfordul, hogy van rajtuk csepsz. Any set, na most ez ugyanaz lesz csak feketében, tehát a rózsaszín fekete változata, meg ahogyan látom, egy kicsit kevesebb, vagyis hát másabbak a részletek. Nem másabbak a részletek, jó, oké. Egy fekete-fehér szetről beszélünk, nekem nagy kedvencem, imádom ezt a színösszeállítást, úgyhogy szuper 10/10. És hát azt azért el kell mondanom, hogy a karakteren az a kis Candy, az milyen jól néz ki, imádom. Muszáj szett. Muszáj egyszerűen. Szerintem nagyon szuperül néz ki. Na, és van itt egy Clementine set, ami ugyan ennek a előbb is látott rózsaszín és feketének a verziója, csak most annyi, hogy fehér és sötét kékben van. Úgy látom, hogy most eléggé sok recoloringot fogunk kapni, tehát sok újra színezett szettet. Tavaly is így volt, azt hiszem, hogy eléggé sokszor újra színezték a dolgokat, vagy csak olyan szetteket kaptunk, amik újra voltak színezve. Valaki ezt nálam úgyis jobban fogja tudni, mert már nem emlékszek. Nincs vele egyébként szerintem nagy baj, szerintem teljesen jól néznek ki. De egy kicsit én lehet, hogy másnak is örülnék. Ó, na, kellett mondanom. Tehát ennek a setnek egyelőre nincsen neve. Viszont ez egy tavalyi felszerelés újra színezése. Legalábbis, ahogy látom, mert ez a kantár, így a kis koponyákkal, szerintem Halloween-kor kaptuk. Biztos, hogy egyszer már kaptunk egy ilyesmi szettet, csak más színekben. Egyébként meg kell említenem ismét, hogy nagyon szépen ki van dolgozva. Például ott a kis... nem fog eszembe jutni Westernben, hogyan mondják a kengyelszíjat. Az is kengyelszíj végül is, de hogy így a kis kengyeles valami, milyen szépen ki van dolgozva az a kis fém részlet.
Aha, jó, itt ezt nem igazán értettem, hogy mit értünk a régi első generációs és a western nyerega. Ja, értem, jó, oké. Tehát lényegében ennek a felszerelésnek kettő verzióját fogjuk megkapni. Az egyik ez a régebbi első generációs nyerega látét lesz, amit rá tudunk rakni második és első generációs, harmadik generációs lovakra. A western nyerega látét pedig ugye az a nyerega látét lesz, amit kifejezetten az újabb lovakra tudunk rátenni, hiszen ugye, hogyha emlékeztek, akkor néhány lófajtának teljesen más így a nyerega látét arzenálja. A karakterre ez a szett egyébként valahogy nem tetszik. Nem tudom. Na mindegy, és kapunk kettő darab új versenyt, úgyhogy lehet, hogy ezek egyébként végleges versenyek lesznek a játékban. Kíváncsian várom, egyelőre izgalmasnak néz ki. Nem fog eszembe jutni, hogy pontosan minek hívjuk magyarul ördögszekér, talán ami így ez a kis gurulós cucc. Jó, egyébként nem tudom, a versenyekkel annyira nagy bajok szerintem nincsenek, szerintem egészen jókat csinál mostanában az SSO. Na, érdekes kis verseny, de hát na. És szerintem nem is lesz egy olyan üdehosszú verseny, ha csak nem tévedek. Tévedek? Lehet, ki tudja. Nem, annyira nem. És ugyanúgy van egy ördögszoros verseny második idézős verziója. Na most nem tudom, mert ugye az SSO az eléggé rászokott mostanában, hogy igazából egy versenyt kapunk, csak többfajta változata van, tehát most azért nézzük azt, hogy Vildélben is van egy ilyen verseny, Szabinnál is van most éppen egy ilyen verseny, ugye a Lovas Fesztivál alatt, amivel annyira nincsen bajom, valahol tetszik egyébként, hogy ezt a funkciót így berakták, ugyanakkor úgy érzem, hogy kevesebb Low XP-t kapunk. De hát na, van ez így, hogy így érzi magát az ember. Minden esetre egyébként ez a verseny is tetszik, ez egy kicsit bonyolultabbnak néz ki itt, de semmi sem lehet túl bonyolult, illetve hát egy kicsit hosszabbnak is, de belefér. Ez tetszik, hogy elütöttünk egy csirkét. Hello! Igen, azt akartam egyébként mondani, hogy tetszik, hogy fut előttünk a csirke, de hát na, van ez így, hogy nem tudsz a mondat végére érni, és akkor gondolom, itt pedig már rohanunk vissza. Ó! Oh. Igen, és akkor, hogyha nekimész itt a ördögszekereknek, akkor lelassulsz. Egy kicsit emlékeztet a régi Pinta bajnokságra, amikor még a szénabálák gurultak. Nem rossz, tetszik ez a verseny. Szerintem teljesen szuper. Illetve még természetesen megnézzük az állatokat, hiszen jönnek be egy páran. Be kell vallanom, hogy TikTokon már egyébként láttam, mert feldobta azt, hogy milyen állatok fognak bejönni. Többek között ez a csirke. Szóval ő itt a csirke serif. Lényegében egy fekete csirkéről beszélünk, akinek van egy western kalapja, imádom. Valószínű, hogy 350 SC-be fog kerülni. Igen, sőt, 350 SC-be fog kerülni, tehát ő megvásárolható lesz. Nem azt mondom, eléggé úgy érzem, hogy szeretném megvásárolni. Van nekünk még Blaze, aki egy kakas, ő is 350 SC-ért lesz megvásárolható. Illetve van még nekünk Penny, illetve Henrietta. Ha emlékeztek, akkor ugye tavaly egy csomó aranyrögöt kellett összegyűjteni, amiből ki tudtuk váltani kettő darab kis csirkét. Gondolom, hogy Penny és Henrietta is ilyen lesz, hogy őket is ki tudjuk váltani majd vagy tokenekből, vagy pedig szintén aranyrögökből. Remélem egyébként, hogy visszahozzák az aranyrögöket, mert annyi van, mint a hétfájdalom. Illetve van még nekünk egy Archie, aki szintén úgy néz ki, hogy ingyenes lesz, és valószínű, hogy őt egy küldetés folyamán fogjuk megtalálni, megkeresni, megkapni. Ugye úgy, mint tavaly a macskát, illetve a kutyát, és van még egy Slinking, aki valószínű, hogy ugyanúgy egy ilyen keresős küldetés segítségével fogom megkapni, csak ki tudtam mondani. Illetve hát még jönnek be
új itemek, amik valószínű, hogy nem lesznek a Western eventtel kapcsolatosak, de azért CC Creations megmutatja nekünk. Az egyik, az egy Hopalong Cassidy, ami egy szarvas nyúl. Jó. Nem lehet az, hogy véletlenül jönnek be új varázslovak, és ez lesz a tematika? Ilyen kis szarvasos, varázslatos, erdős valami? Ez egyébként érdekel, hogyha van valami ötletetek, akkor én szívesen meghallgatom. Illetve most CC Creations itt írja, hogy van egy új verseny, ami Scott és a Jackalope-nak van elnevezve, de ez még egyelőre nem működik. Szerintem ez olyasmi verseny lesz, mint a mostani Phoebe is, nem fog eszembe jutni a másik lónak, tehát a mostani Vildéles varázslovaknak a versenye, hiszen hogyha jól megnézitek, hogyha jól emlékeztek, akkor egyébként ugye Vildélben is jelenleg van egy idézős verseny, egy titkos küldetés, és szerintem ez is valami olyasmi lesz, de ez egy teória, tehát senki ne vegye készpénznek, én is csak ötletelek, én sem tudok semmi többet, mint amit a videó elmond. Viszont szerintem nem lenne rossz. Illetve van egy Trixie Terrier, aki 199 SC. Nem tudom, hogy ez a végleges ára ennek a kutyának, vagy pedig egyébként egyelőre csak beírtak egy random számot. Mind a kettő előfordulhat, hiszen relatív ezek a 199 SC-s állatok, ezek így eléggé olcsónak néznek ki az SS-hoz képest. Illetve van még egy Cuddly Brown Tabby Cat. Cuki. Cuki, cuki. Ő is 199 SC, illetve jönnek be új sminkek, ami szerintem nagyon szuper, hiszen kapunk új szeplős sminkeket, ha jól látom. Vagy csak egyet, vagy kettőt. Minden esetre szerintem új sminknek mindig van a játékban helye, most már jöhetnének be új testalkatok is egyébként, na mindegy, de ki vagyok én, hogy ebbe beleszóljak. Illetve új Pride dekorációk, ami, hogyha jól látom, egy fülbevaló, és nem egy fülbevaló lesz, hanem több, illetve mindegyik item egy darab IES-be fog kerülni. Igen, tehát bejönnek ezek a fülbevalók, amik ugye minden egyes szexualitásnak a kis logóját, vagy hát zászlaját tartalmazzák. Szuper. Illetve hát ugye jönnek be új kis lóra való kiegészítők, ugye hogyha valakinek volt már Szivárvány Fesztivállal kapcsolatban kis tapasztalata, akkor tudhatja, hogy minden évben jönnek be lóra ilyen kis masnik, amiket egy darab ilyesért tudtok megvenni per item, és most ismételten kiegészültünk újabb csodálatos dekorációkkal. Viszont akkor én azt mondom, hogy menjünk és nézzük is meg a második videót, amiben három új ló lesz nekünk. Na, opa. Szóval, három új ló szín érkezik, itt is elmondom, hogy nem véglegesek, szóval még bármikor változtathatnak rajta. A három új ló az pedig nem lesz más, mint egy Mustang, egy Sir Francis ló, Francis, illetve egy Arden ló, és úristen, de szép! Egyébként már az előző videóban, na, állj meg! Tehát már az előző videóban is néztem ezt a kis tarkaló állatot, mert itt néztem, hogy mintha ilyen nem lenne a játékban, de hát jó, egy kicsit lelőttük magunknak a sorrendet, a kis poént, de nagyon-nagyon tetszik, imádom, milyen kis virágfoltja van itt egyébként. Ő 100%, hogy jön velem, tökéletes. Kis csodálatos lóállat. Őnek itt természetesen az ára az 950 SC, illetve az animáció is teljesen ugyanazok, mint a többi ló állatnak. Illetve hát, ha jól látom, akkor Silverglade-ben helyezkedik el. És van még egy Ardeni lovunk, ugye ezek a kis tankok, úristen, de szeretem őket. Ismételten kaptunk egy
kis vércseteres színt, tetszik, jó, szép, szerintem hozza azt a kis színvonalat, amit megszoktunk egyébként az SSO-tól. Teljesen jó, neki is ugye az animáció ugyanaz, mint a fajtának, ezt azért mindenhol elmondom. Jaj, de nem. Tetszik, ő is valószínűleg haza fog jönni, és őt Wildélben fogjátok tudni megtalálni. Illetve nem utolsó sorban még van egy Mustangunk, aki hát egyelőre nem nyert el a tetszésemet, de nem tudom, valahogy furcsán néz ki. Nem rossz, nem néz ki rosszul, de valahogy valami fura rajta nekem, de nem tudom. Őnek is természetesen ugyanaz az animációja és különleges trükkje és a többi, mint az összes többi Mustangnak. Őt pedig valószínűleg egyébként a Starshine formon fogjátok tudni megtalálni. Szerintem eléggé sok event és rengeteg tennivaló fog várni ránk így nyáron, hiszen azt el kell mondanom, hogy ez egyébként nyáron fog bejönni. A Western Festival is, illetve a Szivárvány Festival is egy nyári program, ugye a Szivárvány Festival az júliusban fog érkezni. A Western Festival pedig valószínűleg júniusban, vagy pedig júliussal. Nem tudom egyelőre, általában az eventek egy hónapig szoktak bent lenni. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem, hogy tetszett. Írjátok meg, hogy ti mit vártok a legjobban. Remélem, hogy a legközelebbi videóban találkozunk, úgyhogy eddig is, sziasztok!